szeretettel köszöntök mindenkit ezen a rendezvényen, aminek azt a címet adtuk, hogy így tanítódni, és amelynek van egy alcíme is, ami nagyon-nagyon tetszett a kollégáknak, és szeretnék, hogyha ez a rendezvény a Moréna vagy Moréna néven maradna meg, maradna fenn a továbbiakban. Persze ennek a kis modai szónak a magyarázata ott található alatt a Montefani Révai napok az Adiban. Sokat hallunk mostanság arról, hogy és ez Európa szerte így van, nem csak kis hazánkban, hogy az iskola igazi válság korszakát éli, hogy a pedagógusok fáradtak, kiégettek, egyesek szerint sokszor alulképzettek azokhoz a feladatokhoz, amelyek a 21. században várnak a pedagógusokra. Én azt hiszem, hogy ez a rendezvény cáfolata ennek a kijelentésnek. Azért cáfolat, mert a mi iskolánkban 71 pedagógus dolgozik, és akkor, amikor fölmerült az ötlete annak, majd a kolléganő elmeséli, hogy hogyan is született ez a konferencia ötlet, hogy egyáltalán ilyet szervezünk, akkor nagyon-nagyon sokan megmozdultak az iskolákból, közel 50 pedagógus vett részt abban az 71-ből, hogy ez a két nap a lehető leghasznosabb legyen, a lehető legjobban sikerül. És többszöri felhívással jelentkeztek más iskolákból is kollégák. Én szeretném hinni azt, hogy nem csak az előadásait hallom, a jelenlétüket gazdagítani fogják ezt a két napot. Hadd említsem meg a Szent László gimnáziumot, amelynek több képviselője itt van, előadást is fognak tartani. A Horváth Zsuzsanna református gimnáziumot hívtuk meg. Ők a román tagozat szerződését fognak dolgozattal jelentkezni. Az Eminescu Lyceum tanárai is részt vesznek ezen a rendezvényen, illetve más iskolákat is meghívtunk, a 9-es számú általános iskolák, a 8-as számú általános iskolák, ők objektív okok miatt maradtak távol. És jelen vannak, hadd köszöntsem magyarországi vendégeinket is, bár mi az Iskola Szövetség valamennyi tagját meghívtuk, és külön a Biharkeresztesi Mocskai István gimnáziumot, ők elfoglaltság miatt nem értek rá ma délután ide eljönni, de szeretettel köszöntjük a Tereskei első Rákóczi György gimnázium, olyan hosszú neve van a Magyarország iskolának, nem tudom elsorolni egész pontosan. Hadd köszöntsem Baranya Károly igazgató urat és munkatársait ezen a rendezvényen. Nos, azt mondtam, hogy cáfolat arra ez a mai és holnapi rendezvény, hogy kiégettek és talán alulképzettek a pedagógusok. Én azt tapasztalom évek óta, és intézményünk vezetőként különösen, hogy a mi iskolánkban és más iskolában is nagyon sok elkötelezett pedagógus van, aki nagyon sok jó tapasztalatot gyűjtött össze az évek során, és ezt szívesen meg is osztja másokkal. Hiszen természetes dolog az, hogy a pályán előre haladva nem csak a magunk dolgával és a diákjainkkal kellünk elfoglalva, hanem egy iskola és tanításán elkötelezett pedagógus egy kicsit mindig az utánpótlással is foglalkozik, az irányban is elkötelezett. Azaz fontos számára, hogy milyen lesz az után következő pedagógus nemzeti. A fiatalok pedig nagyon sokszor azt bizonyítják, hogy ha a tapasztalatuk kevés is van, de a lelkesedésük, a tenni akarásuk, az energiájuk nagyon sok, és nagyon szívesen kapcsolódnak be egy élő iskola munkájába. Nagyon sok jó ötletük van, nagyon bátran is merészek, és én azt hiszem, hogy erre érdemes odafigyelni, hiszen ha válságát éli a tanul, és válságát éli az ország, akkor az egyedüli remény az ebből való kilábalásra csak is a lelkes pedagógus lehet. Vannak ilyenek, hiszen is való, hogy nem csak a tanügyet fogjuk ebből a válságból kihúzni valamiképpen, hanem talán
annak az országnak is a javába leszünk, amelyik most válságban küzd. Én szeretném, hogyha nagyon kellemesen és nagyon hasznosan telne el ez a két nap. Kívánunk, hogy így legyen, érezzék jól magukat, legyen tartalmas ez a két nap.